Üdvözlök mindenkit, a mostani videó témája hazugságok hálójában, hogyan válnak a hazugságok mesterévé. A narcisztikusok és a hazugság, ez eléggé szorosan összefonódik. Ha valaha kapcsolatba kerültél egy narcisztikussal, akkor biztos tapasztaltad már, hogy hazudoznak. Legyen szó egyértelmű hazugságról, elhallgatásokról, vagy csak sunyiságokról. Tehát ez mind-mind része annak, hogy kik is ők valójában. Azt lehet mondani a narcisztikusokról, hogy mester szinten hazudoznak. Magas szintű védekezési mechanizmusokat építettek ki, és egy hamis én mögé rejtőznek, hogy egy jobb, jó képet vessenek magukról, erényesebbnek tűnjenek, mint amilyenek valójában. Akkor a gyermekkorukban sajnos már megtanulták, hogy ha hazudoznak mindenben és manipulálják a környezetüket, akkor kevesebb traumatikus élményben lesz részük, vagy éppen könnyebben megkapják, amit akarnak. A narcisztikus személyiségek tehát korán eldöntötték, hogy az őszintesség, ami sebezhetőséggel járhat, hát az bizony veszélyes lehet, mert ítélkezésnek, bántásnak, gúnyolódásnak tennék ki őket, ha őszinték lennének, így már fiatalon megtanulták, elhatározták, hogy nem lesznek teljesen őszinték, inkább irányítják az ő saját narratívájukat bármilyen áron. Fontos megjegyezni, hogy minden ember hajlamos néha füllenteni kisebb-nagyobb mértékben, például, hogy elkerüljük a konfliktusokat, vagy hogy ne bántsuk meg mások érzéseit, tehát az ilyen jellegű hazugságok, azok hát többnyire ártalmatlanok, időnként viszont elkerülhetetlenek a társadalmi interakcióink során. Azonban a narcisztikusok esetében a hazudás az már egy más szint, azt lehet mondani, hogy patológiás mértékeket ölt, tehát számukra a hazugságok, az irányítás és a manipulációnak az eszközei, amelyet rendszeresen alkalmaznak, és többnyire tudatosan alkalmazzák. A narcisztikusok gyakran szövegetnek ilyen nagyon bonyolult hazugsághálókat, hogy fenntartsák a kívánt, tehát a tökéletes énképüket, elkerüljék a felelősségvállalást, tehát számukra a hazugság az nem csupán egy eszköz, hanem azt lehet mondani, hogy az életmódjuknak a szerves része, amely által próbálják irányítani a környezetüket és másoknak a percepcióját. Tehát viselkedésük révén viszont folyamatosan károsítják az emberi kapcsolataikat, és nagyon mély sebeket hagyhatnak maguk után. Mi az, amit megfigyelhetünk náluk? Hát mindenképpen a kíváncsiságnak a kifejezése, tehát értem ez alatt, hogy megfigyelheted, hogy kérdéseket tesznek fel, nagyon érdeklődőek, hogy minél többet megtudjanak rólad, tehát ezt az információt aztán későbbiekben visszaforgatják, tehát manipulációra használják fel, hogy kontroll alatt tudjanak téged tartani. Megfigyelheted az őszinteség túlhangsúlyozása, sok narcisztikus az nagyon ilyen erénycsőz, tehát gyakran hangoztatják, mondják, hogy ők megbízhatóak, ők sosem hazudnak, hogy ezzel is a bizalmadba férkőzzenek, elnyerjék a bizalmadat. Meg lehet említeni a részleges igazságokat, tehát csak részben mondják el az igazságot, hogy úgy tűnjön, mintha őszinték lennének, hát miközben valójában csak ugye ilyen féligazságokat mondanak el, ezzel is a saját hibáikat palástolják, fedik. Meg lehet náluk figyelni a kifogásoknak a keresését. Tehát ha lebuknak egy hazugsággal, hát akkor garantálom neked, hogy 100%, hogy mindig találnak egy kifogást, vagy éppen másra hárítják át a felelősséget. Meg lehet figyelni a kis hazugságok tesztelése, tehát ez alatt azt értem, hogy nagyon apró kis hazugságokat tesztelik, hogy te mennyire hiszel nekik, tehát mennyire vagy becsapható, majd ha sikerrel járnak, hát akkor ezeket növelni fogják, tehát még nagyobb hazugságokat fognak bevetni. Meg lehet figyelni a bűntudatkeltést. Tehát ha számon kéred őket, akkor rögtön bűntudatot próbálnak benned kelteni, hogy te érezd magad rosszul, amiért kérdőre merted vonni. Hallgatás. Egyszerűen gyakorlatilag narcisztikusnál, hogy elhallgatják a fontos információkat,
hogy ne derüljenek ki a nagyobb hibáik, hazugságaik, botrányaik. Titkolózás. Mindig titokzatos valamiben egy narcisztikus, tehát ritkán ad egyértelmű válaszokat valamire, hiába teszel fel egyértelmű kérdéseket, tehát kétségek között ad, ha ad is talán egy konkrét választ valamire, jó esély van, hogy az hazugság. Miért hazudoznak a narcisztikusok? Miért lehet azt mondani a narcisztikusokra, hogy patológiás hazudozók? Hát, mint már mondtam, gyermekkorukban megtanulták, hogy a hazudozásra az előnyökkel járhat, továbbá kevesebb traumatikus élményt szenvednek el, így ez teljesen beléjük ívódott, tehát meg lehet figyelni, hogy tét nélküli dolgokban is képesek hazudozni, tehát annyira fortak már a hazudozással a narcisztikusok. Megkérdezett tőle, hogy voltál boltban? Igen, voltam, miközben nem is volt. Tehát most itt azt akarom ezzel érzékeltetni, hogy semmi tétje nem volt annak, hogy egy ilyen bagatel dologban hazudjon, de tehát nagyon apró dolgokban is képesek hazudozni, mert teljesen egybefortak a hazudozással. A narcisztikusok tehát rendkívül sokat hazudnak, mert ez a viselkedés, ez milyen gyökerezik a személyükben, és tehát az egész életmódjukban is már, de több oka is van annak, hogy miért folyamodnak ilyen gyakran hazudozásokhoz a patológiás narcisztikusok. Tehát először is ott van náluk ugye az önértékelés, és ezt mindenálló meg kell védeniük. Tehát a narcisztikusok azok alapvetően bizonytalanok, és állandóan védeniük kell a saját törékeny énképüket hazugságok révén. Ugye egy ilyen idealizált képet festenek magukról, amelyekben ők erősek, sikeresek, vonzónak. Tehát ez lenne a hamis én, a hamis ént azt mindenáron védeniük kell. Meg a kettesset, az irányításnak a fenntartása. A narcisztikusok számára mondhatni, hogy elengedhetetlen, hogy mindent az irányításuk alatt tartsanak, tehát az egész környezetüket, és így a hazugságoknak a segítségével manipulálják és kontrollálják a körülöttük lévő embereket, hogy a saját érdekeiket a kívánt módon szolgálják ezek az emberek. Meg kell említeni, ami nagyon jellemző a narcisztikusokra, hogy fő jellemző elismerés és csodálatnak a beszerzése, tehát a narcisztikusok rendkívüli módon vágynak a figyelemre, a dicséretre, és a hazugságokkal megfigyelhető. Nagyon sok narcisztikusnál olyan történeteket kreálnak, amelyekben ők magukat hősiesnek, tehetségesnek, különlegesnek tűnnek, tehát így is biztosítva a kívánt elismerésnek a bezsebelését, tehát nagyon erősen el tudnak túlozni mindent, tehát mondhatni azt, hogy a történeteiket, azokat állandóan szépen így kiszínezik, természetesen azért, még több elismerést, csodálatot, figyelmet zsebelhessenek be, már aki ezen a túl spirálzott, túl színezett történeteiken nem tud átlátni. Megfigyelhető náluk a felelősségvállalás hiánya, tehát a narcisztikusok azok gyakran hazudoznak, hogy ezzel is elkerüljék ugye a felelősségvállalást, nem tudnak semmiért felelősséget vállalni, tehát hibáikat, rossz döntéseiket egyszerűen áthárítják másokra, saját magukat pedig, az is megfigyelhető, hogy állandóan áldozatnak tüntetik fel. Szégyen és a sebezhetőségnek az elrejtése, tehát a narcisztikusok nagyon mélyen félnek a szégyentől, ugyanis a narcisztikus személyiségzavar az egy szégyen alapú zavar, és továbbá a sebezhetőség érzésétől a hazugságokkal elrejtik a hibáikat, a gyengeségeiket, a múltbéli kudarcaikat, ezzel is, hogy megvédjék magukat a kritikáktól és a még mélyebb megszégyenítéstől, ugyanis egy állandósult szégyenérzete van a narcisztikusnak, de irtózik attól, hogy ez az állandósult szégyenérzet ez még inkább elmélyüljön. Kapcsolatok fenntartása. Gyakran használják a hazugságokat, hogy fenntartsák a kapcsolataikat, különösen akkor, ha ezek a kapcsolatok hát valamilyen jó kis előnnyel járnak számukra, ugyanis a hazugságaik révén elhitetik másokkal, hogy ők tehát törődnek velük, miközben valójában csak és kizárólag a saját érdekeiket nézik. Tehát a narcisztikusoknak leginkább, úgy gondolom az esetek döntő többségében érdekkapcsolataik vannak, nincsenek igaz barátaik, mindenki a környezetükben, valamiféle érdekből van ott. Önigazolás. A narcisztikusok azok hazudnak saját maguknak is, hogy fenntartsák a saját idealizált énképüket, így elkerülik az önkritikát, önvizsgálatot,
ugye, mivel ez rendkívül fájdalmas lenne számukra, tehát nem tudnak szembenézni a realitással. Ne feledjük, a patológiás narcisztikus az egyfajta delúziós állapotban van, erről a delúziós állapotról viszont csináltam már egy jó kis videót, aki még nem látta, akkor majd ennek a videónak a végére ide beteszem az ajánlott videók közé. Tehát összességében a narcisztikusok számára a hazugság az azt lehet mondani, nem csak egy eszköz, hanem az az életmódjuknak az alapvető része, tehát ezzel itt teljesen egybefortak már a gyermekkorukban, hogy fenntartsák a hamis valóságukat, elkerüljék a szembesülést a saját valódi énjükkel, korlátaikkal, a gyengeségeikkel, a törékenységeikkel, tehát ne feledd, hogy a narcisztikusok azok egyfajta delúziós állapotban vannak, tehát egy alternatív valóságot futtatnak, ezért sem tudsz egy narcisztikussal megértetni szinte semmit, mert teljesen más mozit néz, és teljesen más mozit nézel, tehát a valóságtesztelésük téves nekik. Na de ennyit erről. De hogyan tovább? Hát ha egy narcisztikussal vagy kapcsolatban, hát akkor észre kell venned a hazugságaikat, és meg kell értened, hogy tehát ezek a kapcsolatok, amik tele vannak ferdítésekkel, állandósult hazugságokkal, ezek nem valódi kapcsolatok. A narcisztikusok azok nem osztoznak a közös emberi tapasztalatokban, érzelmekben, tehát nem hajlandóak, inkább így mondom, nem hajlandóak alázatot tanúsítani, tehát fontos, hogy felismerd ezt, és meghozd a szükséges döntéseket saját mentális jóléted érdekében. Ne feledjük viszont azt sem, hogy nem minden narcisztikus egyforma, tehát a narcizmus az egy nagyon tág spektrumon mérjük, így azt mondom, hogy ne vedd egy kalap alá az összeset. Tehát ez a videó, ez a nagyon szélsőséges esetekről szólt, akikből hát azért nincs annyi, mint amennyit az emberek felfedezni, látni vélnek a környezetükben. Ennyit erről a témáról, ha informatívnak találtad, akkor nyomj egy lájkot, a csatornámon nagyon sok videóban, már több mint 350, lehet valamelyik kérdésedre megtalálod a választ, nézz szét. Köszönöm a figyelmet!